Ezek azok a térképek, amelyek segíthetnek az ide látogató turistáknak, hogy megtalálják a látnivalókat, illetve azokat a vendéglátóhelyeket, ahol jót ehetnek. Baranyáról és Pécsről készültek ezek a kiadványok. Az alapötlet egyszerűen az volt, hogy bár ugye manapság szinte minden információ online elérhető, de ebben a nagy digitális zajban egy valóban gyakorlati szempontból is jól használható ajánló, meg kevés manapság is. Az volt az alapötlet, hogy ezt mi csináljuk meg részben a turisztikai látnivalókkal, részben pedig a gasztronómiai kínálattal kapcsolatosan Baranyában és Pécset, szóval gyakorlatilag négy kiadvány készült el, egy gasztronómiai kiadvány Baranya-Pécs, egy látnivalóval kapcsolatos kiadvány Baranya-Pécs, és ugyanez angol nyelven. A kiadvány megszületése mögött széles összefogás van. Ez látszott a nyilvános bemutatón is. A helyi kamara főtitkára kiemelte a gasztronómiai klaszter tagjainak összefogását. Egymással versengő cégek legyenek képesek közös ügyek mentén összefogni. Ez a kiadvány, ez ennek az összefogásnak, ennek a koordinált együttműködésnek az egyik kézzel fogható eredménye, amihez a kamara, mint cluster management szerv természetesen mindenféle erőforrása, kompetenciával, két remek kollégám operatív munkájával és anyagi támogatással is hozzájárultunk. A vendéglátósok szerint garanciát jelent a pécsi és baranyai gasztrotérkép. Nekünk azért fontos, mert az ide látogató turistákra, és hogyha esetleg a helyeknek is a kezébe kerül, akkor pontosan tudni fogják, hogy hova érdemes elmenni, ahol nem fognak igazából beégni, és jó minőségű kávét, menüt, pizzát, ételt fognak kapni. Nagyon hiánypótló anyagról van szó, gyakorlatilag az elmúlt években, vagy akár évtizedben is mondhatom, hogy nem láttam még ilyen jól összefogott anyagot. A Made in Pécs szerkesztőség egy rendkívül jól összeállított anyagot készített, hatalmas kutató munkával és egyébként hosszú előkészítéssel született meg ez az egész anyag. Úgyhogy azt mondhatjuk, hogy egy olyan összefogó munka valósult meg, ami teljes Baranya és teljes Pécs kiválóbb gasztronómiai egységeit foglalja össze. A pécsi önkormányzat már régóta akart hasonló kiadványt megjelentetni, mondja az alpolgármester. A Pécs kb. 3 éve kezdte el még egy GINOP pályázatból a Covid előtt, hogy lehetne ezt a gasztrotérképet összerakni. Az igazság az, hogy a Covid alatt a tervezésig eljutottunk, de utána megakadt, és ugye belépett a klaszter és a megye is közben, és szerencsére sikerült egy városi megyei olyan gasztrotérképet csinálni, ami Pécsnek ezt a régió megyei központi szerepét hangsúlyozza, tehát hogy minden, ami ide tartozik, azt segíteni akarja, és most készült egy olyan tájékoztató, hogyha valaki ide látogat, akkor Baranyában, Pécsen a legjobb éttermeket találja meg, leírásokat talál róla, hova érdemes elmenni. A vármegyei önkormányzat elnöke is kiemelte az összefogást. A kiadvány pedig egész évre szól. Az, hogy ez így nyár végére készült el, azt is üzeni, hogy nem csak a nyári időszakban szeretnénk, hogyha több turista érkezne Baranyába, a baranyai városokba, megyeszékhelyre, Pécsre, hanem azt szeretnénk, hogy az év más időszakaiban, az ősz és a téli időszakban is Baranya egy egyre kedveltebb úti cél legyen. Egyébként, ha a tavaly évvégi adatokat megnézzük, akkor azt látjuk, hogy a megyeszékhely a negyedik leglátogatottabb turisztikai célponttá vált Magyarországon. Tehát azt gondolom, hogy Baranyának van keresni valója az ősz és a téli szezonban is. A gasztronómiai térkép 25 baranyai és 32 pécsi vendéglátóhelyet mutat be. A látnivalók közül pedig 25 baranyai és 26 pécsi célpontot ajánl. A lista évente változhat a kiadók szerint. A mostani kiadványok 30 ezer példányban készültek, és a turisztikai infopontokon, vendéglátó és szálláshelyeken érhetők el ingyenesen.